Most arra kérlek, hogy csukd be egy kicsit a szemed, és képzeld el, hogy egy stratégiai játékkal játszol. Egy nagy hadsereget vezényelsz egy ellenséges hadsereg ellen. Milyen színű ruhában vannak a te katonáid? Szinte lemerem fogadni, hogy a nézők túlnyomó többsége azt mondta, hogy kék. Ha elindítasz egy League of Legends meccset, akkor tök mindegy, hogy melyik sarokból indul a te csapatod, te a saját monitorodon mindenképpen kékben fogod látni a te bázisodat, a te hőseidet, a te minionjaidat. Ha Valorantban ránézel a minimapra, a te barátaid lesznek kékben, és az ellenfeleknek lesz egy piros körvonaluk. És ahogy megyünk végig a stratégiai játékok történetén, Age of Empires, Warcraft, Starcraft, Dune 2, folyamatosan ezzel fogunk találkozni. Mindig a mi csapatunk, a jó fiúk vannak kékben, és a gonoszak pirosban. És nyilván van egy nagyon népszerű kivétel, a Csé, ahol megint csak inkább kék és sárga van, de ha megnézed, itt is a jó fiúk, tehát az antiterroristák vannak a kékkel. De miért? Miért azonosítjuk egy konfliktusban a jókat a kékkel és az ellenfeleket a pirossal? A mai videóban az Unibet támogatásával végre folytatódik a tavaly még csak április 1-i poénként megkezdett fontos kérdések a játékokban videósorozatunk, és erre meg még egy másik kérdésre is megpróbálok választ keresni. Sziasztok, én Dani vagyok, vágjunk is bele! Mint azt biztos sejtitek, az ilyen videók, mint ez, meg a netlegendák is nagyon sok kutató munkával jár, és rengeteg elfeledett fórumot kell átböngészgetnem, és rengeteg megkérdőjelezhetően megbízható fájlt kell letöltenem, hát ha valamelyikről mégis kiderül, hogy igazából megbízható, és abban van valami fontos adat, amire szükségem van. Szerencsére a mai videó szponzora mindig társam ebben, és megvéd azokban a helyzetekben, amikor esetleg épp kiderül, hogy amúgy nem megbízható az az oldal. A Surfshark nyilván magában hordozza a VPN-ek összes előnyét, például, hogy nyilván hozzáférsz például a streaming szolgáltatók teljes adatbázisához, olcsóbb repjegyeket és hotelszobákat foglalhatsz le azáltal, hogy elrejted a tartózkodási helyedet, és ráadásul böngészhetsz úgy anonim az interneten, hogy nem lepnek el minden keresési találatot a mindenféle személyre szabott hirdetések. Ezen kívül viszont a Surfshark van egy rakás további biztonsági funkcióval segíti a védelmedet, például amit én is kiemeltem, egy komplett antivírus programmal figyeli a gépedre érkező fájlokat, akár valós idejű védelmet nyújtva. Most a Büki Dani kóddal ráadásul 3 ingyen hónapot kaphatsz regisztrálásnál, bátran ajánlom, hogy próbáld ki te is, megtalálod a linket a leírásban. Na de térjünk a tárgyra. Miért a kék a jó és a piros a gonosz? Nyilván, hogyha egy kicsit tágabban szemléljük ezt a kérdést, akkor hamar észre fogjuk venni, hogy nem korlátozódik a videójátékokra ez a téma. Nyilván az egyik legkézenfekvőbb példa a Csillagok háborúja, ahol a jó fiú Jedik nyilvánvalóan a kék és a zöld sugárpallosokat használják, míg a gonosz szitek a vöröseket. Bár mondjuk érdekes csere, hogy amúgy meg a lázadóknak a hajói lőnek piros lézereket, és a gonosz Darth Vader hajója meg zöldeket. Na mindegy. Ha elkezdünk utána járni, honnan is jöhet ez a szín felosztás, akkor elmerülhetünk hamar a színek pszichológiájában. A történelemben rengeteg példa van arra, hogy az emberek mindig a kéket kötötték a pozitív dolgokhoz, és a pirosakat a negatívakhoz. Gondoljunk csak bele, hogy hány háború istenének volt ilyen vöröses színe, Mars, meg hasonlók. Ha a modernkori piackutatásokat nézünk, akkor is az emberek általában a kéket választják, mint legpozitívabb dolog, legyen szó bármiről. Van egy híres eset az 50-es évekből, amikor egy mosóporgyártó ki akarta deríteni, hogy milyen színű kis részecskéket rakjon a mosóporjába. Csináltak 3 teszt csomagot, volt, amiben az alapvetően fehér mosópor mellé sárga részecskéket raktak, volt, amiben pirosat, volt, amiben kéket. Hazaküldték emberekhez, hogy próbálják ki és mondják el a véleményüket. A tapasztalat az volt, hogy a sárga részecske az nem tisztítja elég jól a ruhákat, a piros konkrétan akár roncsolja a ruhák anyagát, de a kék az tökéletes volt. Na most a csavar ebben az egészben az volt, hogy a színes részecskéknek valójában semmi szerepe nem volt a mosópor tisztító hatásában. Ez pusztán dekoráció volt, és teljesen mindegy volt, objektív mérőszámok alapján teljesen mindegy volt, hogy mi van benne. Az emberek mégis a kéket azonosították a legjobb teljesítménnyel, úgyhogy végül ez került a mosóporba. Egy 1997-es kutatásban szimplán csak a szín preferenciát kérdezték az emberektől, hogy melyik szín tetszik nekik a legjobban. Az első helyen a kék volt, a másodikon a zöld, és messze tőle lemaradva az utolsó helyeken találjuk meg a pirosat, barnát és a sárgát. Ezzel kapcsolatban elkezdtek gondolkozni azon, hogy vajon mi lehet a pszichológiai háttere ennek az egésznek? Van esetleg valami evolúció
evolúciós dolog benne. Nyilván erről csak elméleteink vannak, tehát biztosat nem lehet erről mondani, de elég meggyőző elméletnek tűnik az, hogyha az emberek ránéznek egy olyan színe, mint a kék vagy a zöld, akkor mi jut eszébe róla? Nyilván a tiszta, felhőtlen szép ég, dús növényzet, táplálék, stb. Míg a pirosról, a barnáról és a sárgáról mi jut eszedbe? Sérülés, vér, emberi ürülék, vizelet. Nyilvánvaló, hogy melyiket preferálod jobban. Nyilván az evolúciós elméletre egy kicsit cáfolnak amúgy a keleti kultúrák, hiszen nagyon sok keleti kultúrában a színek jelentése például pont fordítva van. A kínai kultúrában a piros az egyik legpozitívabb szín, és jellemzően a szerencse, a siker és a gazdagságnak a jele. Nem véletlenül a kínai új évnek a főszíne a piros. Érdekesség, hogy például a kínai tőzsdén fordítva vannak a zöld és a piros színek. Ha egy részvény fölfele megy, akkor írják ki pirossal a számot, és a lefele csökkenésnél zölddel. A 2004-es olimpián a küzdő sportokban teljesen véletlenszerűen osztották ki, hogy melyik versenyző kapja a kék és melyik a piros dresszt. Nyilvánvalóan, hogyha teljesen véletlenszerűen osztják ki ezeket a ruhákat, akkor az, hogy melyik színű ruha nyer, annak kb. 50-50%-nak kellett volna lennie. Ehhez képest azt figyelték meg, hogy a vörös színű ruhások az esetek 55%-ában nyertek, ez pedig már statisztikailag igencsak szignifikáns. Különösen kimutatkozott a vörös szín előnye akkor, amikor két erőben egymáshoz nagyon közel lévő játékos csapott össze, itt a vörös szín 60%-ban nyert. Szintén a sportban egyszer összeírták és összehasonlították az angliai foci csapatokat az otthoni mezük színe szerint. Azt figyelték meg, hogy kifejezetten kifizetődő vörös színű mezt választani, hiszen ezek a csapatok rendre jobban teljesítettek a ligákban, magasabb helyezést értek el, sőt, hogyha egy városnak több csapata is volt, akkor mindig a vörös mezes csapat teljesített jobban. Nyilván ez nem feltétlenül megy szembe azzal, amit eddig gondoltunk a vörös színről. A szín pszichológiájának egyik legfontosabb úttörője volt Carl Jung, aki azt figyelte meg, hogy a különböző színek látványához különböző érzelmi állapotokat társítunk. És hogyha ezt nézzük, hogy a vörös színhez jellemzően az erőszakot, az agressziót, hasonló érzéseket kötünk, akkor a sportban nem olyan fura, hogy egy sportoló azt érzi magáról, hogy ő az erőszakosabb, ő az agresszívabb, mert rajta van a piros ruha, akkor sokkal fölényesebben fog játszani, sokkal inkább meg fog ragadni olyan kockázatos helyzeteket, mert úgy érzi, hogy ő fog abból győztesen kijönni, ez pedig a sport kompetitív jellege miatt ténylegesen vezethet jobb teljesítményhez. Ha mindezeket végignézzük, ez még mindig csak egy ilyen kb. Elméleti alátámasztása annak, hogy miket gondolunk a kék és a vörös színekről, de még mindig nem egy egyértelmű füstölgő puskacső arra, hogy miért került pontosan a videójátékokba. Akik bármilyen szinten foglalkoznak a harcászattal, meg a hadijátékokkal, azoknak ismerős lehet a Blue For és a Red For kifejezés. Ezek nagyjából rövidítések a Blue Forces és a Red Forces-ra, és jellemzően a mindenféle hadijátékokban mindig ez a két sereg, ami összecsap egymással. És itt már a hadijátékokban egészen messzire visszamehetünk az időbe, és mindig ezt fogjuk látni. Kék és piros csapatok harcolnak egymással, és az is fontos, hogy a játék világa szerint a kék a jó csapat, tehát jellemzően a hadijátékot játszóknak a saját csapata, és a vörös az ellenség. És ezt a nyomot pedig visszakövethetjük egészen a 19. századi Poroszországba. Tudni kell, hogy már ekkoriban is népszerűek voltak a mindenféle hadijátékok, ám ezek ekkor még nem voltak sokkal komplexebbek, mint szimplán egy sakk. Talán azzal a különbséggel, hogy a különböző bábuk már nem csak ilyen absztrakt reprezentációk voltak, hanem mondjuk konkrét korabeli hadi osztag típusok, és a pálya sem egy egységes sík terep volt, hanem a pálya különböző négyzetei rendelkeztek bizonyos módosítókkal, amik lassították az egységeket, vagy gyorsították éppenséggel. De nyilván már ekkor is felmerült az igény egy sokkal komplexebb hadi játékra, ami egy fokkal realisztikusabban és pontosabban tudná jelképezni a különböző hadi egységek mozgását és összecsapásait, hogy ezáltal a különböző porosz tisztek megtanulhassák és gyakorolhassák a stratégiákat. Itt jön képbe a Kriegspiel, két porosz katonai tiszt, Georg Leopold von Reiswitz és fia Georg Heinrich Rudolf Johann von Reiswitz munkája. Ez a játék volt a kezdete a ma ismert komplex hadjátékoknak, ahol a terep már egy komplex, domborzattal rendelkező terep, az egységek különböző életerőpontokkal rendelkeznek, az összecsapások végkimenetelét dobókocka dönti el, stb.
És nyilván a századvégi porosz háborúk egy nagyon hosszú békeidőt szakítottak meg, és a különböző tiszti akadémiák ekkor ismerték fel leginkább azt, hogy szükség lenne egy olyan játékra, ahol a tiszteket kiképezhetik a komplexebb hadműveletekre. Úgyhogy ezt a játékot beépítették a hivatalos oktatásba is. Amikor von Reisswitzék kitalálták ezt a játékot, akkor egy fontos szempont volt az, hogy az egységek jól kivehetőek legyenek a különböző pályákon. És tekintve, hogy a porosz hadsereg egyenruhájának a színe porosz kék volt egy Berlinben feltalált festékanyag után, ez lett az egyik csapat, a kék szín. Emellé kerestek valami másik kontrasztos színt, hogy jól elkülönüljenek az egységek egymástól, a kékhez pedig a leginkább kontrasztos a piros volt. Miután a Kriegspiel hatékonynak bizonyult a tisztek kiképzésében, a világ mindenféle hadseregei átvették, az összes tiszti akadémia beépítette az oktatásába, és a színeket is változtatás nélkül átvették. Ehhez egy kis érdekesség, hogy amúgy amikor a brit tiszti akadémiákra először bekerült ez a játék, ők elkezdték a pirosat használni jó oldalként, hiszen ugye a brit hadseregnek meg vörös egyenruhája volt, de később ott is megfordult. A 20. század konfliktusaira és hadijátékaira már teljesen hatott ez a vörös és kék színfelosztás. Így amikor megszülettek az első háborúval foglalkozó társasjátékok, mint például a 40-es évekbeli Stratego, akkor is már kék kockák és vörös kockák harcoltak egymás ellen. Így nem meglepő, hogy amikor a videójátékok is színeket kerestek arra, hogy megkülönböztessék egymástól a jókat és a rosszakat, akkor a kékre és a vörösre esett a választásuk. De még egy kérdés van. Melyik volt az első ilyen videójáték? A kutató munkám során nagyon sok korai 80-as évekbeli stratégiai játékot megkerestem, és azt találtam, hogy a többségükben inkább csak az ellenfelek sziluettjei meg a különböző épületek különböztették meg egymástól az egymással hadban álló feleket. Az 1992-es Dune 2 volt az első olyan játék, ahol a két egymással szemben álló fél, az Atreidesek és a Harkonnenek a kék és a vörös színt kapták meg. Akik a könyveket olvasták, azok viszont meglepődhettek, hiszen a könyvekben a Harkonnenek viselik a kék egyenruhát, az Atreidesek pedig ilyen fekete-vöröset, míg ugye a játékban itt az Atreidesek a kékek és a Harkonnenek a vörösök. Hogy pontosan miért írták ezt felül és miért választották ezt a Westwoodosok, azt nem tudhatjuk, de elég valószínű feltételezés az, hogy támaszkodtak a hadijátékokban felállított konvenciókra, és szimplán a jó fiúk lettek a kékek, a gonoszak a vörösök. Minden esetre, hogyha föltesszük ezt a kérdést, és nagyon röviden akarjuk megfogalmazni, akkor valószínűleg azért használják a különböző stratégiai játékok a kéket és a vöröset, mert ezek egymástól és a tereptől is nagyon jól megkülönböztethető színek, és jól látszanak bármilyen videójátékban. És tegyük hozzá, hogy amúgy a kék-vörös színvakság nagyon ritka. De hogy miért épp a kék a jó és a vörös a rossz? Nos, amikor 1824-ben egy porosz tiszt elkezdte fejleszteni az ilyen játékokat, akkor szimplán ránézett, és a saját egyenruhájának a színét vette alapul. Bele gondoltál már, mennyire fura, hogy végigmész a játékban egy nagy pályán, és bemész a végén egy nagy csarnokban van egy sárkány, és te megküzdesz vele, és így közben tudod, hogy te most egy főnökkel harcolsz. De kinek a főnöke a sárkány? Vagy mi így a céges struktúra? Ki vannak osztva a feladatok? És vannak minden héten mindenkivel ilyen kis one-on-one meetingek, ahol így bemegy a sárkány, és akkor így azt mondja mindenkinek, hogy igen, azt hiszem, ahogy múltkor azt a páncélos lovagot kezelted, az kifejezetten jól ment, de ugyanakkor azt is gondolom, hogy ez pont rámutat az egyik hiányosságodra, amikor... Én azt gondoltam, hogy... Kérlek, ne szakíts félbe. Szóval, igen, tetszik ez a mozdulat, hogy felemeled a boltát, és tényleg teljes testsúlyodból oda csapsz, de van egy kis probléma. Bárki ide talál ebbe a romos kastélyba, mert tudja előre, hogy te hogy fogsz támadni. Mindenkinek előre elmagyarázod, hogy nézd, most felemeltem a boltámat, most ide magam elé fogok csapni. Minden jó érzésű lovag azonnal odébb fog gurulni, és miközben a te nehéz boltát hever a földön, oldalba fog szúrni. De én... Nem kell semmi de én, nem arról van szó, hogy én lennék veled elégedetlen, vagy hogy nekem kéne itt megfelelned. Itt most tényleg a saját fejlődésed miatt mondom, hogy egy kicsit jobban kellene csinálnod. Nem az lesz a következmény, hogy elveszem a boltádat és visszamész ládotöltögetésre vagy pókháló takarításra. Az lesz, hogy egyszer egy lovag oldalba szúr, és akkor az egész csapatnak nehéz lesz ellátni a te feladataidat, amíg megtaláljuk az utódodat, és még nem is beszéltünk arról, hogy mi lesz a családoddal otthon. Értem, és igyekszem, de annyira belém rögzült ez az izommemória. Én megértem. Nem azt akarom mondani, hogy én mindent jól csinálok. Én is mindig mielőtt tüzet okádok, ugyanúgy emelem fel a fejem, és elkezd világosodni a torkom. Ezeket nehéz levetkőzni, én csak annyit szeretnék látni, hogy próbálsz változtatni rajta. Kipróbálsz új támadásokat és ilyenek.
Értem, köszönöm, igyekszem. És tényleg, ezt ne vedd most magadra. Nem az a célom, hogy most rosszul érez magad, csak ha már vannak ezek az alkalmak, érted, akkor beszéljünk arról, hogy milyen területeken lehet fejlődni, ezt érted? Értem, igen, köszönöm. Amúgy minden rendben? Nincs semmi probléma? Nem, nincs, azt hiszem. Jó van, akkor ez is produktív volt, akkor jövő héten megint itt. Jó neked ugyanígy 3-kor gondolom. Beküldött kérlek utánad a goblint a második emeletről? Oké, nyilvánvalóan nem így kell elképzelni azt a kifejezést, hogy boss fight. De akkor hogy? És miért hívjuk így? Nyilvánvalóan, ha megpróbáljuk kideríteni, hogy a videójátékosok miért kezdtek el használni egy kifejezést, akkor a legjobb esélyünk különböző videójátékos magazinokat visszakeresni, hogy mikor bukkant fel először. És hogyha ezek között megpróbáljuk megkeresni, akkor az 1983. decemberi Joystick magazin olvasói leveleit kell felkutatnunk, ahol is a Galagával kapcsolatban írt az egyik olvasó. Eddigre már úgy ír a Galagában található, nagyobb, nehezebben leküzdhető hajókról, hogy ezek a bosszok. És nyilvánvalóan, hogyha egy olvasói levélben már így ír, anélkül, hogy elmagyarázná, biztosra vehetjük, hogy az átlagos gamer szóhasználatban már elterjedt. Az írásos nyoma legkorábban ekkor van, a mindenféle különböző fórumposztok tanúságai alapján. Ami tippet adhat a szó eredetére, az egy kicsit későbbi játék, az 1984-es Kung Fu. Erről már meséltem, hiszen az egyik első side-scroller játék volt, ahol oldalra kellett haladnunk egy nagyon nagy épületben, mindenféle ellenfelekkel megverekedni, és az emelet végén pedig megküzdenünk egy erősebbel, aztán megyünk fel a következőre, ahol megint ugyanezt végig csináljuk, és az épület legtetején pedig megküzdünk a legerősebb ellenféllel. Itt már a játékhoz járó kis füzetben is kifejezetten bosszoknak hívják ezeket a pálya végi ellenfeleket. Ez volt az első példa, hogy konkrétan egy videójáték saját leírásában is így hívja őket, és ezek után már elterjedt, hogy minden más játék is már a kis füzetben is bosszoknak hívta ezt. És hogyha már 70-es évekbeli kung fu filmek, akkor ez egy további tippet adhat, hogy miért is így hívják őket. Ezek a filmek ugyanis legtöbbször a hongkongi szervezett bűnözéshez kapcsolódtak, erről szóltak, és egy folyamatosan visszatérő sztorielem volt, hogy egy kis, egyszerű harcos elkezdi felküzdeni magát az egész bűnszervezeten, kezdve a legapróbb kis bűnözőktől egészen a nagyobb vezetőkig, míg nem a legvégén szembeszáll az egész szervezet vezetőjével. Ő pedig nyilvánvalóan tényleg effektíve a főnökük volt ezeknek az ellenfeleknek, tehát ténylegesen mindig bosszoknak hívták őket. És nyilván az akciófilm rajongók és a videójáték rajongók között az átfedés elég nagy volt, és szinte mindenki ismerte ezeket a 70-es évekbeli kung fu filmeket, ahol teljesen megszokott volt ez, hogy egyre nehezebb kihívásokkal találkozik a főhős, és a végén van egy boss fight. Nem volt hát nagy logikai ugrás, hogy amikor a videójátékokban ugyanezzel a struktúrával találkoztak, hogy a főhős egyre nehezebb kihívásokkal találkozik, és a végén van valami nagy ellenfél, akivel meg kell küzdeni, ezt is boss fightnak hívták, még akkor is, hogyha ez az ellenfél nem volt konkrétan a főnöke a többinek. És még egyszer, a videó végén is köszönöm a Surfsharknak a támogatást, nektek pedig megint ajánlom, hogy próbáljátok ki a VPN szolgáltatásukat a linkbe és pinnelt kommentbe elhelyezett linken. Nektek milyen kérdésetek van még, amik ugyanennyire furcsák és elborultak, de mégis alapvetésnek kezeljük a játékokban, és olyan nehéz kideríteni a választ? Írjátok meg kommentben vagy a Discord szerverünkön, és lehet, hogy ennek a videónak egy folytatásában azt is megpróbálom így kideríteni. Azért is érdemes csatlakozni a Discord szerverhez, mert így biztos nem maradtok le a különböző élő adásokról, keddenként és csütörtökönként itt mindig szólok arról, hogy egy ilyen elkezdődik. Mint mindig most is segít, hogyha lájkoltok, kommenteltek, feliratkoztok és követtek mindenféle egyéb helyeken, TikTokon, meg Threadsen, meg ilyeneken. Várlak titeket legközelebb is. A csatorna támogatója az Unibet.